off in the middle of an abandoned city, and we're gonna spend the next 7 days. Itt forgatta ezt írtátok is, tényleg itt forgatta a FaceTeam is, ugye? A FaceTeam is itt. Are we doing this? For context, This once beautiful city was bombed and abandoned because of war, which means the only people here are us and our cameraman. First objective was to explore this city and find a safe place to call home for the next 7 days. Mondjuk ez egy picit komolyabban meg vagy csinálva. Which starts with exploring this building. All right, let's see what's down the bottom of this building. And after a little more exploring, we stumbled across an area that might work for our shelter. Oh my gosh. I think this is where we should set up camp. You can see the entire city over here. Ez annyira jó ötlet, bro. Annyira jó ötletei vannak a Mr. Beastek, de már content nélkül is, csak gondolj bele, spanokkal ide lemész, ezt túléltek, mint egy filmbe, bro. Ez óriási ötlet. Ez óriási ötlet. Oh. Nyáron én is akarok ilyen túlélős contenteket live-ban. Majd nem vagytok ti felkészülve itt a nyári contentekre. Olyan IRL-ek lesznek, gyerekek, internationally, hogy az brutális. Óriásit fogunk robbanni, csak már várom a szünetet. Most volt vagyunk téli, nekem. De várom már nagyon. Meg a jó időt, már amúgy itt a tavasz is. Már érzem, az energiák jönnek vissza. But jokes aside, it was time to actually start surviving now. Who wants fire duty? We'll get it. Én mondjuk ezt a izébe. Chris got started on... Hell fucking now. De most nem az van, hogy ez a faszinő transformation vissza akar konvertálódni férfiba, most már megint nőből. Most valami ilyet hallottam, hogy ő vissza akar transformálódni férfiba. Ez az újdonság. Nem? Vagy az fake tweet volt? Lehet láttam valami ilyesmit, akkor az lehet kamu volt. Szembe jött velem egy ilyen Twitterre, hogy ő most újra vissza akar menni férfiba. De akkor az fake volt. Jó. Comes the fires, Eagle Scout. Did I mention that yet? While me and Chandler looked for something to sleep on. Ezt Ózdon kéne megcsinálni, tesó, vagy Heves külvárosába, vágod? Ott lenne a komoly a túlélés. This is what mattresses were like 100 years ago? Wait, you found a mattress? Yeah. Where? On the second floor in the corner. That's all you. Thanks. You should wrap that thing in a... Szerintetek, ha kimennénk Hevesre, ott nagyon komoly körülmények vannak, vagy Ózdra, ott amúgy lenne olyan ember, aki lesztream sniper Ózdról néz valaki szerintetek? De szép ez a kép, te jóisten. Tarp so you don't get destroyed by bugs. I'm gonna wrap that mattress like a burrito. And while Chandler took his chances with a sketchy mattress, Nógrát, tesó! Takta harkány! No shot that you're more comfortable than me right now. My back already hurts. There are so many buildings we have yet to explore in this city. Tomorrow's gonna be insane. We'll see you in the morning. Even though Peace. our first day in the city went pretty smooth, something eerie did happen to occur later that night. While we were sleeping, Mark and some of the camera guys woke up to the sound of breaking glass not far from the camp. Which made us start to wonder if we were really alone inside this city. Script. What was it? I thought I saw something. But on top of the freaky noises, this shelter was way too windy to sleep. How'd you guys sleep? Script. It is an actual city here. However, upon scanning the buildings, we did stumble upon... Ezt már a FaceTeam-es videónál is mondtam, de ez a hely, az actually on my bucket list, bro. Nem tudom, miért beszélek angolul. De hogy ez gyönyörű, tesó. Tehát ahogy ezt itt hagyták, meg hogy ez full elhagyadott, extrém. Én valahogy úgy vagyok ezekkel a nyaralásokkal is egyébként, hogy ha elmegyek valahova, nem voltam sokszor, bevallom, nyaralni még életem során, de hogy majd ilyen Balatonon kívül, hogy így értitek, de hogy én azt szerettem, amikor nem az ilyen nevezetességeket nézed meg, amit minden turista megnéz, és ott van 5000 ember, hanem az ilyen kis eldugott olyan helyeket szeretem felfedezni nyaraláskor is, amik úgy nem feltétlen vannak az emberek meg a turisták szem előtt. És ez például pont olyan. Oh, look at that shot! Chris, look! Oh, it's sniffing the camera! Has like no survival instinct. I promise we are not paying this. Motor utca szólnak IRL. Az jó hely amúgy a motorút. Én már ott voltam. And so we started our journey to find a sufficient shelter for the challenge. Én ott dolgoztam. Tessék, én ott dolgoztam Szolnokon a motorúton. Aki tudja milyen az a hely. The new camp. Okay, we got a lot of cleanup to do to prep this for... De ilyen minőségi editeket amúgy életemben nem láttam még, mint ebben a videóban. Ez nagyon komoly.
Tonight, Ez nem is ilyen átlagos Mr. Beast, ez ilyen, mint egy and film. after finding a more weatherproof, and because it got De dark itt so volt a fast, FaceTime we is, couldn't ja. bring all of our resources to the new base. So Itt leszünk mi is nyáron. aside from one water bag, Bolond cans IRL-be. of chili, and a couple old mattresses, this is all we had. What does everyone think of our new place? I like that there's no wind. It's much warmer. I like that there's no wind. Fú, de drága volt a monitor a kurva életben. We actually weren't alone in this abandoned city after all. And once our cameraman spotted this mysterious person on our drone, we did what anyone else would do. Let's go check. Azt hittem kilőtték valami taktikai drónnal a gecibe. Most valamiért arra asszociáltam, de aztán rájöttem, ez egy YouTube videó. Check it out. Investigation. That building is sick. Why is this mansion beside this giant motel? Decades ago, this hotel stood Még as a egyszer szólaljon first-class meg, basz vacation meg, és nem lesz resort. But monitorom. years ago, Every man for himself. Yeah, whoever's the slowest just dies. Whoa, what's that like? Kamerák mögött fix vannak még vagy 10 amúgy velük a kamera crew, stb. Hello. I'm creeped out now, guys. we spent the rest of the day searching for the lurker. But once it started getting dark, we could only hope that later he wouldn't be looking for us. Hangosító. And now that it's Mi a dark out, fényesítő? here's what we've actually been waiting for. Give me Big Bertha. It stopped working. How the mighty have fallen. The pluses of our actions is we got to play with the world's strongest flashlight at night. The negatives of our actions is now we got to walk back in the dark. Way scarier going through this. Maradj csendben, meg ne szólal. 1,000. So to avoid being murdered in cold blood, we went back to camp. We're back at camp. I'll get a fire going. I'm hungry. There's literally only chili left. And so with the last of our supply here, We're feasting. Tomorrow, if we got some tables and 7 chairs. Mit csinált? Mit csinált? Köti be a haját szofba a paliket. That'd be awesome. but when we woke up on the morning of day 4 out of 7, we realized that we were already running low on supplies. Our bag of water is out of water. Do we have more? Point the camera at that roof. All the way over there. I wish I had more than 100 calories in my body to go get it. Nose goes. What does nose goes mean? Sounds like you're going. He's gonna help. He can't carry it on his own. So Mark and Chandler set out to go all the way back to our original camping spot and get more supplies from the crate. Chandler and I were on a side quest. Hey! Yeah, I found a bike! that looks like a nice bike. Where'd you find that? In here! This is the coolest Nah, abandoned man. city ever! Having fun? Amen. All right. Bro, I'm it's gonna go triggering to the me. Table. Okay, let's Direkt go. csinálja, How bazd are we meg. gonna get the water out of this? And what do people have in their house? Tables and chairs. Exactly. Wait, hold on. Look at this. Don't move. Yes. Szélesebb válla van, mint nekem, meg KDS-nek egybe, bazd meg, ne bazd meg. Well, I just had s'mores, so I can go to the boat now. And so we launched a flare to signal the boat, which was actually pretty cool. Bro, look how cool that looks. Wait, it's lighting up the entire city. But the not cool part is now that Chris and Chandler are gone, it's just Mark and I surviving in this city. Hála Just so a lonely. jó Istennek, It's the köszönöm, first day mert már az without our elején meg friends, kellett volna, hogy ez but we're történjen, hogy gonna make the best of eltakarodnak the innen. situation. Place it here and heat it up. We're gonna find shelves and tables. We're gonna make this place look like a home. With some of the ideas we És have főleg planned, I mennyit might stick fizetnek around ezek az till day animátoroknak? 14. That's gonna block a lot of wind. And with our new door in place, we also hung up this huge tarp, which will allow us to keep all the heat from the fireplace inside our shelter. Oxygen comes in. Chat, ide elmegyünk nyáron, és megkeresem ezt, hogy ők ténylegesen ezt ott felépítették-e. Megkeresem ott a szobájukat, amit felépítettek. Ez lesz a nyári mission IRL stream-e, megkeressük ezt itt. Fire burns, sends heat in the room, sends Ez lent smoke van out. Horvátban, This is nem? redneck engineering at its... Look at that. Összepakoltak a végén? Akkor az 5. napra mi a fasznak építenek szobát? Ó, bazd meg. If you want to order a circle right now, this is the final room. We have Amúgy szerintem ez a csávónak a cége, vágod? Szerintem amiket ez szponzorál, mit menne akarjak a saját cége álnév alatt, és azt beszponzorálja, mint hogyha egy fizetett szponzor lenne a videóba. Mr. Biztos, hogy okos ember. Én in the kinézem corner. belőle. We have our beds in the TV frame. Obviously, some nice lighting, a furnace that is heating up the room, a real table with chairs, and a shelf Anyád, milyen gigacsedek a kamera mennyei ennek. lighting, a furnace that is Na, heating up ilyen the room, kamerás a kell real nekem, nem table egy with Seven Chris, gyerekek. Egy igazi férfit akarok. Ők biztos tudják tartani a kamerát, bazeg, nem így hiszé. it with the scraps of food we have left and the dirty towel we've been sharing. This is survival. Ezek biztos But tudják just as our egyenesen night was tartani a going so kamerát, well, bassza for meg. the 5th day in a row, A bolond vikingeket we bazeg heard intézte broken magának. glass. Mark, by the way, I'm giving away $10,000 a day every day for the next 15 days to random people who buy our new Feastables bar. Go buy the new formula, it tastes amazing. $10,000 kapok. Nem tudom mi a betűre.
Hülye, rendelek már egyet. $10,000, az meg a kurva életbe. Hogy kell rendelni? Nem, az a baj, ez egy szar ez a Feastables, ezt bevallom nektek, vagy nem tudom. Múltkor kóstoltuk, mondjuk nem a csokit kóstoltam, mert olyan akarom kóstolni a csokit is, de a cookie-ja az nagyon rossz volt. Az nem volt túl jó.